Sziasztok! Itt újra a csatornámon. Most nem telóról fogok játszani, hanem gépről, jól láthatjátok. És most játszani fogunk ezzel. Berkiset fogunk játszani, mert párszor játszottam ezzel, de nem vagyok éppen a legjobb Robloxos, ezt nézzétek el, légy szíves tőlem. És üdvözöllek újra itt a csatornámon. Ez egy alap Robloxos csatorna lesz. Igen, itt vagyok. Hello. Azért hétköznap veszem fel, mert nem ennyikor jöttem haza, hanem beteg vagyok. Hallani a hangomon. Csak szólok, nem a legjobb ugye a laptop. Ez egy alap laptop. Pont láttatok, de nem baj. Nézzük. Jaj. Ez nem az eredeti. Ez pici se az eredeti, de nem baj. Hát az se az eredeti, amit a húgom játszik. Money. Menjünk belsőbe. Te itt mi vagy? Ezt sajnálom, de nem vagyok. Tudom, hogy ez még nem a nehéz része, de nekem igen. Azért, mert telefonhoz vagyok hozzászokva. A kutya. De jó. Hova megyünk? Ne. Akkor futás. Ne. Azt láttátok mögöttem? Hát, nem baj. Hol nyitódott és mi? Nem. Jó. Setup az nem a legjobb. De remélem nem olyan gyorsan, aminek gondolom. Nem. Nem jössz utánom. Madár. Nem.
Hogyha kitaláljátok, hogy melyik vagyok, akkor bejelölhettek. Csak mondom. Azt akár még szerepelhettek is a videóba. Csak akkor Discord. Az kell. Lehet, hogy inkább így megy. Jó. Pénzre azért még rámegyek. Hát. Ó, még pénz. Pénz. Valami van, azt már látom. Látom. Majd lehet, hogy Fortnite-os videó is lesz, hogyha valaki szereti. Vagy írjatok ingyenes játékokat. Mert nem annyira szeretnék költeni. A kutya. Indulás. Itt, hogyha valaki meghal, az nem a legjobb. Mi van ott? Legyen meg a belétarák. Először is föl kéne térképezni. Oda. Rákérjem meg a belét. Ott van a buzi. Mert van ott még valami, amit... De miért? Hallod, írjátok már majd meg a kommentbe, hogy mit kell csinálni. Jó, mindvégig ide kellett volna. Azt hittem, hogy ez... Halljátok? Erre. Ez hogy? Ez hogy?
Aha. Aha. Ne. Még mindig hat. Ezt a mai részbe megpróbáljuk valahogy kivinni. És a kövi részben azzal fogunk játszani, amit ti írtok. Vagy megint keresek. Kövi rész holnap lesz. Naponta lesz a videó. Minden nap 4 óra után, kivétel, amikor beteg vagyok, mert akkor hamarabb meg tudom csinálni. És akkor hamarabb ki tudom rakni a videót. 4 óra után mindig hazaérek, 5-re hazaérek, és egy ilyen 6-ra mindig kín lesz a videó. Egy ilyen 20 perces videó vágás nélkül. Mert nem tudom, hogyan kell. Szóval, ha valaki tud videót vágni, az kérlek, jelentkezzen. Meg annyit szeretnék mondani, rendezvényre csak akkor fogok járni, hogyha elmúlok 18, mert még nem múltam el. Szóval, beléptek a csatornámba, akkor láthattok több videót is, de Brawl Stars-os videó, Minecraft-os videó, de azok idén ugyanúgy lesznek, meg majd van egy Fortnite-os videó, ami 1 órás, hogy addig nem lesz vége a videónak, még nem nyerek egymás után 2. És nem szeretném leszpoilerezni, de tímeltem benne, és a tímelő társamat meg akarták ölni, de ők is letímeltek. Nem tudom, miért próbálkozok ennyit, amúgy már 2 perc. Itt vagyok. Azért az a egyetlen nagy... Megpróbálok majd a videókban nem csúnyán beszélni, mert... Úgy nyugodtan bejelölhettek, én visszajelölöm. Minden nap fent vagyok. Kivéve, amikor el vagyok tiltva. Most PS-re vagyok eltiltva, de laptopozhatok. Ne kérdezzétek, hogy. Úgyhogy telefonozhatok is. Majd a kövi részben nem lesz itt a kezem, nyugodjatok meg. Hogyha akarjátok látni a coint, akkor írjátok meg nekem majd kommentbe, hogy keressem meg a billentyűt, meg mikrofont, vagyis mikrofont vegyek a telefonhoz, meg azt is, hogy hogyan videózzam le azt, amit csinálok, és közben beszélek. Szóval, hogy képernyő videó, közben hangrögzítő, és azt egybevágni, meg videót megszerkeszteni, meg még pluszba hatékony kell lenni a videó. Mert különben engem ti megöltök, hogy hol van már a videó? Nem tudom, hogy csinálja azt Jánosi Gergő, hogy még meg is vágja, meg is szerkeszti, hangot összerakja, és még meg is csinálja a videót. Jó, de ő már
7-8 éve videózik, én meg minimum 1. És mindig telefonról videózom, soha nem volt olyan, hogy nem. Gondolom önök ilyen komoly, milliós PC-kkel. De ne kössetek az én belém. Lehet nem a legjobb gépekkel is videózni, mint például ez. Jó, ez egy iskolai laptop. És én mindent is rátöltöttem. Ó, már 5 perc ezzel szenvedek. Na jó, most megígérem, Kövinek kiviszem most. Hogy tovább menjünk. Yes, I do. Ne! Mindig az utolsó, értitek? Na jó, most viszem ki. Ez egy picit kezd kínos lenni. Nem? Írjátok meg, hogy kínos-e vagy nem, hogyha már 6 perccel ezzel szenvedek. De miért ilyen gyorsan megy? Hát azért az szupererő miatt. Amúgy ez nem szupererő. Amúgy írjátok meg ti, hogy mibe vagytok a legjobbak tantárgyügyileg. És ne kritizáljatok, kezdő vagyok. Vagyis tudok jól Robloxozni minden, de így videózásba. Meg bocsánat, hogyha néha nem hallotok, ez a telefon hibája. Majd lesz új, 5 hónapos telefon, semmi baja, de ez a telefon. Hey. 60 000-es gagyi. De nézzétek meg! Nincsen friendem, szóval jöhet 200 darab. 200. Nem. Minden 1000. feliratkozónál egy ember visszafrendelek. De hogyha meg lesz a 10 000, akkor 10 000-et. Vagy 10 000-et már 10-et visszafrendelek. Majd lesz SCP-3008. Lehet az lesz a kövi. Majd lehet, hogy mire ez kimegy, elkezdek live-olni. Egy jót. Twitch-en. Azt még le is kell tölteni a telóra. Na, végre kivittem. 8 perc után. Bocsánat, hogyha néha orhangon beszélek, de tapnos vagyok. Jaj, mi ez? Elzsibadt a kezem. Ah. Aha. Hogy?
Így. Ez nem nehéz kivinni. Azt mondom. Még mindig megvan az a csomagkulcs. Nézd meg. Majd nem vagyok a legjobb parkourba, azt már ne kérjétek. Aha. Ott kell menni. És minek jöttem onnan el? Körbenézni. Van 128 coinom. Ez egy fél órás kis videó. Kapjál rákot. Na, a kapjál rákot szó az jó. De kapjál rákot. De mondom, kapjál rá. Már mindjárt jó. El kell zárni az összeset. De nézd meg. Ja, észre sem vettem. Na, itt már voltam. Biztos nem megyek tovább még egyszer. Meghalok direkt. Close the valves. De! Amúgy valaki szeretne velem játszani, még egyszer elmondom, írja le a kommentbe a Discord nevét, meg a Roblox nevét. Majd tudjam, hogy ki játszik. És ne ilyen felnőttek jöjjenek, és ne kritizáljon senki. Nem ilyen 10 évesek, mint én. Aha. Már majdnem elvettem a kamerát. A rák.
Ez lesz a utolsó, és utána megy a live. Remélem. Na jó. Én elköszönök. Én voltam. A nevem ott van felül. Ha látni akarjátok. Eltökröm az egyik betűt. Jó. Én a mai napon már elköszönök. Ezután most egy live jön. Napi egy live. Meg egy videó. Így lesz. És megmutatom, hogyha valakit érdekel, mi lesz a live-ba. Ez fog menni. Gyertek minél többen. Egy 20 perc múlva kezdés. Ennyit is szerettem volna. Sziasztok!